estét, makói közönség! Nyugodtan jöjjetek, gyertek, jöjjetnek közelebb, hogyha jól érzik. Ez egy több tekintetben is intim koncert lesz. Azt valószínűleg tudják, vagy tudjátok, hogy én itt születtem. Úgyhogy tényleg nagyon, nagyon jó érzés ide visszajönni mindannyiszor, és ha hiszitek, ha nem, az első szülésem előtti koncertet is itt adtam Makón. És mindig nagyon... Nekem is egy ilyen rítus jelentősége van annak, amikor visszatérek hozzátok, úgyhogy hoztam az egyszerének dalait, meg még, amit majd a pillanat kíván. Arra kérlek, hogy nyissátok ki a szíveteket, fületeket, és néha a szátokat is, mert akár még együtt is énekelünk. Ez az a program, amiben a lehető legtörékenyebbé válok, úgyhogy talán pont ugyanezzel fogtuk majd elválaszolni, és megmutatom a szívem legbelsejét, meg a torkom elejét. Thank you.
Oh,
hogy jók vagytok. Köszönöm, köszönöm, de jó. Megnézzük szülővárosom hangját, jó? Amikor ezt mondom, és a férfiak különös segítségére számítok most, ez a jel, amikor estélem az lesz, hogy kiadjuk ezt a hangot? Van egy nagy titkom, ezt csak azért mondom el nektek, mert Makon vagyunk, és ez az én szülőfalom, városom, bocsánat, mert magyar család a falom, és ha kinyitod a szádat, kijön rajta a hang. Oké? Okay? Tehát azért raktam rúst, hogy lássátok, mekkorára nyílik, akkor kijön rajta a hangon, és csak most próbáljuk meg. Ez dög. Nagyon jó még, férfiakat is. Köszönöm. Király. Csak a hangot. De szép legény két, de szép legény két szenetek, de szép legényke az én párom, ha este eljön evetek piros ruhában, őt várom, ha este eljön evetek piros ruhában, őt várom, akarja most a kezemet, de én csitítom, még várjon, mert én bizony nem sietek, hisz úgyis ő lesz a párom. Mert én bizony nem sietek, hisz úgyis ő lesz a párom. Lehullanak a levelek az esküvőmet, úgy várom, kendő éri a fejemet, lehet a kettő már három. Kendő éri a fejemet, lehet a kettő már három. Nagyon jó volt. Mi az a hang, amit akkor... Köszönöm, szuper jó szót. Amit akkor az, mikor megérsz... Gyere! Aztán azt, hogy egybe, rajta, második, valami nem érdekel, rajta, rajta, egyes, kettes, egybe, annyira jól megy, hogy nem sokkal kell gyakorolni, figyelj, egy, két, és amúgy egyszer beszívod, egyszer kifújod a levegőt, pont mint mindig, csak egy kicsit közben hangot kell adni, mutatom, és ha nem megy, akkor csak okay. Az teljesen jó. Na figyelj, egy, két, és látod, a humor meghozza, egy, két, és tökéletes, harmadik, nagyon sok érzéssel. Ugye, mint a nekem puszi, jó? Egy, két, és tökéletes, egyes, kettes, hármas, egybe, egy, két, és rajta, rajta, tökéletes, nagyon jók vagytok, ti lesztek az én zummogós házós kórusom, na figyelj. Voltam én már Molnár is, Molnár is, de még Molnár legény is, legény is, elszaladt a kemence, kemence egy nagy zsíros pendelybe, pendelybe utána a galuska, galuska egy nagy zsíros kalapba, kalapba mondtam én a kislánynak, kislánynak csókolja meg a számot, a számot. Oh.
Ho-ho-ho! Köszönöm szépen! Ezt a számot nagyon sokan kéritek, szeretitek tőlem. Az a cím, hogy Cigányos. Olyan számot akartam írni, ami a Tatának tetszene. Ugyanis Táncs Lázár Tatán, szerintem vannak ott ilyenek, itt olyanok köztetek, akik még őt ismerték, hogy a Határvendéglőben milyen szépen muzsikált, ő volt a bőgős a faluban, és hogy milyen szépen énekelt. Azt mondta mindig, amikor énekelt a hangokról, hogy lassan, fiam, lassan! Meg azt is mondta, amikor 6 évesen elénekeltem neki a Moldvait, amivel mentem énekversenybe, hogy jó van, fiam, ez szép volt. Odafordult anyámhoz. Meglátjátok, fiam, ott fog ez énekelni a tévébe!
és lőn a tata. Jó tata bevált, meg hát a térést jót tett annak, hogy a családi reputációmon javítson. Úgyhogy most a cigányos következik csak úgy kannával. Reméljük, a mikrofon is megmarad. Na, azt mondja, hogy... Ad Istenem, Istenem, drága jó Istenem. Jaj, de mikor lesz majd nékem, jaj. Jaj, de szép szabad tulajdonképpen minden lemezen előkerülnek, hiszen... Szitakötő. Megidézem a családomat. Jöjjön majd először az anyukám, de aztán majd mindenkire sorra kerül. Tatát is megidéztem, aki már csak a holdból néz. Most egy picit majd az anyukámra is jönnek. Csillagtalan!
én egyébről, csak a régi szerelemről. Erdők, mezők, vad légetek, erdők, mezők, vad légetek, hadd bujdossak ki bennetek, hadd bujdossak a vadakkal, sírjak a kis madarakkal, sírjak a kis madarakkal. Ja-da-da-da, nyúlok,
amelyek vaskos szöveget tartalmaznak, csak szólok. De hát én édesanyámtól tanultam a magyar beszéd gyönyörűségeit, köztük a válogatott blaszfémiákat is. És hát biztos, hogy pörgettek a máskor nem március 15-én Petőfi kötetet. Nehogy Isten, néprajzot végeztetek, és az 5500 énekek című régi zenei gyűjtést is forgattátok, mint én. Megtaláljátok a tartalom jegyzékben a következőt. Kifejezést: mindenkinek kurvanya. Kurv apostrof anyja, két ennyel. Irodalom, én csak tiszta forrásból dolgozom, viszont van az az érzés ma is, igaz-e? Tegye fel a kezét, hogyha van. Jaj, köszönöm! Nagyon egészséges kirakni a bánatot, dühöt, de ne úgy, hogy más bántson, jó? Például zenével. Meglátjuk, mi volt az én szívemen, az azonos című nótámat 2007-ben írtam, Jézusom, de rég volt. Azért volt egy pár dolog, na, bírjátok el. Vagy ha tetszik, akkor gyertek velem. A gyímesire raktam rá, azért lépek így, a jártatója ritmusában. Ugyanis ott az emberek tudják, hogy milyen ereje van az érzelmek kikiáltásának, az ihogtatásnak. Ugyanis a kettős jártatója órákig semmi másról nem szól, mint hogy a nők így forognak a férfiak karja alatt erre a ritmusra, és ihogtatnak, csúlyogatnak arról, ami a szívükön van. Értitek? Ez nagyon egészséges. Mondtam én, kinyitni a szádat, az egy jó buli. Szemem játszik, fénylő kerek, arcudum! Ujjam siklik, sűrű, sötét hajadom. Szívem szédül, minden szelíd szabadom. Milyen kár, hogy gyűrű van az ujjadom. Hop-hop, hop-hop, hop. Nem vagyok én szerető. Hop-hop, hop-hop. Házas ember kerítő. Hop-hop, nem vagyok elég kevés, drága a velem levés. Hopp, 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 hopp. Nem vagyok én szerető, házas ember kerítő, vagy ha mégis röviden csak, mert a férjek hazafutnak, csinálnak új gyereket, be a keresztanya lett. Hopp, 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 hopp. Legyél inkább szimbolikus figura. Minek nézek már régelkelt fiúra? Elmegyek a világ közepébe, ott megülni egy kis időre. Nem jövök onnan soha vissza, talán csak egyszer egy hónapra. A tükröt otthon letakarom, a tóba nézek, ha akarom, a tóba, a vízre, a nagy égre, a tónak tiszta tükörével. Elmegyek a világ közepébe, a tóba nézni egy kis időre, nem jövök onnan soha vissza, csak ha kend a tóvizé, mint kissza. Hagyjál békén, nem megmondtam, ugorj a Tiszába, a Tiszából a Dunába, anyád van a Gába. Anyád seggek koporsó, majd meglátod, ott lesz jó. Ott a vendégfogadó, csicserét borsó, vaskorsó. Haj az ördög olyan vonat, a licskára tenne, mennél jobban vickánoznál, annál jobban vinne. Aki engem nem szeret, egyen meg az egeret. Akire jám haragszik, egyéb békát tavaszik. Tavasz után pünkösdik, még halál a napjáig. Halálába se nyugodjon, hideg lázza csontig. Nem vagyok én se a kurvát, se a feleséget, se a múzsát, se a papod lelki jeleséget. Hagyjál békén, megmondtam, most ülnélem most nyomban. Lancs helyedre dög, légy száll, bűzös neked koringál. Hagyjál békén, megmondtam, most ülnélem most nyomban. Lancs helyedre dög, légy száll, bűzös neked koringál. Egy jó!
igazi nagy szabadság az érzelmek kimondása, vagy még inkább kiéneklése. Úgy mielőtt még mondok itt nektek egy szépet, tudjátok azt, hogy kis kecelányom, fehérbe vagyon, fehér a rúzsa, kezébe vagyon, mondom, mátkám asszony, mondom, fordulj ide, mátkám. Kis kecelányom, még egyszer. Kis kecelányom, fehérbe vagyon, fehér a rúzsa, kezébe vagyon, mondom, fordulj ide, mátkám asszony, mondom, fordulj ide, mátkám asszony. Románc. Federico García Lorca elpattant húrjaira szerezte egy magyar vándorénekes. Keresgélte a repülőgép, félszárnyán a vizet szántva, míg a lagúnák közt rálelt a parázsló betonsávra. Domborodott az ég kékje, homorult a földnek zöldje, mikor a gép alázökkent, fújtatva és dörömbölve. Húzta a sok kis cölöpház maga alá az árnyékát, rezegtek, mint a bazári fölhúzható bádogbékák, föld az éggel, kék a zölddel borult össze elajélva. Szerelemtől részegültem, betűzgettem kártáéna. De lett ilyet soha én még. Napot soha még így égni, hol a bokor, víz és viskus, még a beton is érzéki. Fél órát, ha voltam nálad, még egy kisded megszülethet, ameddig egy ismeretlent elföldelnek, elfelednek, kísértésbe, szédítőbe, estembélet, szerelembe, hogy maradjak viskóit közt mindenkitől elfeledve, ittam fényed, kéked, zöldet. A géphez gurított létre tetejéről fél órára. Enyém voltál. Cartagena. Felszállóban majd úgy rémlett. Vityillóid rezegtetve mindegyikben, mintha egy szerelmes pár lelkezne. Jaj, elválnunk miért kellett? Magadhoz mély nem ölelt? Minden évszakom azóta hóval borított hideg tél, egy napodért, egy éjszakádért, cserébe, mit vágytom, vágyok, adtam volna üdvösségem az örökké valóságot, ilyen bolond kis szerelmes. Érzi, hogy a szíve béna. Belém sajdult, sose látlak többé viszont Cartagena. És itt alak még színed, fényed, amennyi talán elég lesz itt a deres Kárpátok közt a közelgő öregséghez, hol a nap is a tiédnek csak lézengő halvány mása, kél és nyugszik emlékeztet az egyszer volt ragyogása. Ó, a kéket, ó, a zöldet, kékje, zöldje, víznek, égnek, Karib-tenger tüneménye, a neved is belém égett. És nem gyógyít ki az idő sem. Azon kapom magam néha, félhangosan szólongatlak. Cartagena. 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 La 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 la
igaz a malom, három kövű legyen. A legelső köve virággyöngyöt járjon. A második köve apró pénzt hullasson. A harmadik köve szeretetet járjon. S annak szeretetnek első vígóra sok szép ének szótól tündöklik a mező, sok búza vetés. Ja, ba, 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 ba. Zúgadóz az erdő, sok szép ének szótól. Tündöklik a mező, sok búza vetést. Említettem nektek, hogy ez egy családi lemez, mint oly sok lemezem. És én apám azt mondta nekem, hogy fiam, majd akkor ott azt énekelt két dalt a végén. Az egyiket elhoztam nektek. Szól a kakas már, lehet velem jönni. Szól a kakas már, majd megvirjad már, zöld erdőben, sík mezőben, sétál egy madár. Micsoda madár, micsoda madár, sárga lába, kék a szárnya, engem oda vár. Várj, madár, várj, te csak mindig várj, ha az Isten néked rendelt, tied leszek már. Mikor lesz az már? Mikor lesz az már? Jibuni, amigdusi, Sziányt mellé, akkor lesz az már. Ivoné, amigdusi, Sziányt mellé, akkor lesz az már. Thank you.
akkora mágia ez, nem? Hogy a fürdőorvos és a hotel között egy ilyen kis térben így megül a csoda, nem? Ugye? Ezt tudja az ének. És valójában sírunk, hogy Kodály ország elmúlt, nem múlt el. Képzeljétek, én tanítok, Énekeld magad Szabaddá programban, bejön 50 ember, és 5 percen belül olyan hangok szólnak, hogy ezt nem lehet billizokogás nélkül. Kodály országa itt van, csak csinálni kell. Első lépés, ki kell nyitni a szádat. És azért is mondom most ezt el, mert még egy kicsit a tatámnak énekelnék, ugyanis volt 2 nótája neki, ami egy 69-ben felvett szegedi ruhagyári buliban, buliból megmaradt Magnus szalagon, de Magnus szalag a nóta közepén elszakadt. És én ezt az egyszer énekre rátettem, ezt a 2 nótát, ez az egyetlen hangfelvétel, ami a tatától megmaradt. És képzeljétek el, hogy egyrészt pont ugyanúgy vettem a levegőt, mint ő, és semmit nem is gyakoroltam vele, pont ugyanúgy szólt a hangunk. És amikor elszakadt a szalag, akkor befejeztem a nótát, és az olyan hidegrázós volt. Lehet, hogy ismeritek ezt a felvételt. Most semmi más nem kérek, csak biztos, hogy ismeritek mind a kettőt, hogy énekeljük el ezt a kettőt. Jó, hát ha a tata családi legenda szerint a Holdból hallja és figyeli. Jó? Úgy megy az első, hogy várjátok először az ajánlás Stáns Lázártól. Hallgataim! Mostanna Zeminek az anyukája énekel valahány nótákat. Ebben van rossz is, jó is. Mindenféle van benne. Azt mondja, elváltam az ujjam, jaj, de fáj. De fügefa levelet raktam. De fügefa levele ilyen harmatos. Kicsi a szeretőm, de csinos. De fügefa levele ilyen harmatos, kicsi a szeretőm, de csinos. De kukorikú a kis kakas, hajnal akar lenni. De harangoznak a templomba, égnek a gyertyák az oltár előtt, mégsem jön ide a párom. Elvesztettem a leány életemet, én csak a sajnálom. De égnek a gyertyák az oltár előtt, mégsem jön ide a párom. Elvesztettem a leány életemet, én soha se bálom. Én 47 évesen elég sok mindent újítottam már a világban, és képzeljétek, az újítók azok zavarnak. Mert nem úgy csinálják a dolgokat, ahogy mások. Úgyhogy én megértem nagyon sokszor azt, hogy mindig mondták, hogy ez a pajabá, így kéne, vagy úgy, így, meg úgy, meg amúgy. Úgyhogy most arra kérlek titeket, hogy legyetek ti a hümmögő kórusom, jó? Én meg eléneklem a megmondókat mindenki tanúságára, és a régi bölcsességet is elővesszük, jó? Úgy menne, még azt mondod, megmondod, hogyan kéne élnem, hogyan kéne jónak lennem, s hogyan énekelnem. Én erre csak nevetek, megvonom a vállam, és azt mondom szeliden, hogy csináld utánam. Megmondja a kritikus, nem így kell csinálni, híres, neves, nagy művészé nem fogsz te így válni. Mindenkinek van egy álmos, vagy teljesül, vagy nem, ki a dalban, ki énekli, ki megírja a cikkben. Mindenkinek van egy álmos, vagy teljesül, vagy nem, ki a dalban, ki énekli, ki megírja a cikkben.
Még azt mondják, megmondják, a hagyomány az hagyomány, úgy énekelj, mintha lennél 200 éves nagyanyám. Én a néddel tisztelem, és nagymamát is tisztelem, de ő is volt fiatal, és ő is volt szemtelen. Én a néddal szeretem, a nagymamát megtisztelem, de ő is volt fiatal, és ő is volt szemtelen. Még azt mondod, megmondod, híres leszel egyszer, ha úgy beszélsz, úgy zenész, hogy mindenkinek tessen. De én erre azt mondom, mit a régi nóta, nem változott a világ túl sokat azóta, hogy aki ezt elhiszi, szamarabb egy lónál, aki ezt elhiszi, szamarabb egy lónál. Még azt mondod, megmondod, hogyan kéne élnem, hogyan kéne jónak lennem, s hogyan énekelnem. Úgy éneklek, úgy élek, hogy nagyon jó lesen, fütyülök én arra, hogy mindenkinek tessen. Akárhány évesen, úgyse fogtok mindenkinek tetszeni, és nem is cél. Viszont legyetek baromi büszkék a saját ízlésetekre, arra, amit elértetek, a saját értékeitekre, a saját utatokra. Légy önmagad, mert az összes többi hely foglalt. De tényleg. És bárki bármit mond, nem a te cipődben jár. Úgy, ugye? Úgyhogy fütyülök én arra, hogy mindenkinek tessen. Tarts azokkal, akik hasonló, hát akik szeretnek, meg akik hasonló dolgokat tartanak értéknek. Mint te magad, például az, hogy mindig legyen ének. Thank you.
A folyónak túlpartjáról, a folyónak túlpartjáról vissza Zsuzsa találkoztatom még jó, be kell fejezni sajnos a csend, nagyon szépen köszönöm, ti vagytok a legjobbak, köszönöm szépen.